A település részi önkormányzatok és a civil egyesületek is megemlékeztek a 48-as forradalomról és szabadságharcról. A Bessenyői temető hősi emlékművénél tartott rendezvényt a Bessenyő a 2000-es években alapítvány szervezte. Magyar vagyok. Természetem komoly, mint hegedőink első hangjai. Az ünnepség nyitányaként Koller István, Petőfi Sándor, Magyar vagyok című versét adta elő. Ezután Gyimesi Endre mondott beszédet, melyben kiemelte, a magyarság a forradalom és szabadságharc idején kovácsolódott valódi nemzetté. A Magyar Szabadság napja március 15-e, és minden ember számára fontos, hiszen a magyar történelemben rengeteg gyásznap és rengeteg örömünnep van, de mindegyik közül kiemelkedik március 15-e, amikor egy emberként lépett fel a nemzet a szabadsága érdekében, és a túlerővel szemben is megbírta őrizni hosszú időn keresztül, és csak a szövetkezett osztrák és orosz hadok tudták leverni ezt a szabadságharcot, de megsemmisíteni nem tudták, hiszen ki kellett egyezniük aztán később a magyar nemzettel, és létrejött a polgári átalakulás. A múltidézés mindig meghatározó szerepet játszik a helyi civil szervezetek életében, akik az ilyen alkalmakra rendszerint színes műsorral készülnek. A Szivárvány Dalkör ezúttal a március 15-i eseményeket zenés előadásban dolgozta fel. Gyűlő fogta szegény magyar, hogy csak folyt a vér. Vérhanukról szól e dal, stán nincsen más remény. Az ünnepség végén az 1848-49-es szabadságharc áldozatai előtt a résztvevők koszorúval tisztelektek.